kedves szurkolók, hozzátartozók és a hallássérült válogatott iránt érdeklődő. Néhány gondolatban szeretném nektek elmondani, hogy a 2016-os sikerolimpiai selejtezőn Angliában mi is történt. Tavaly nyáron a sorsolás pillanatában tudtuk, hogy egy nem könnyű ellenféllel nézünk szemben. Anglia 2015-ös Európa-bajnokságon bronzérmet szerzett, mi pedig 14. helyezést értünk el. A mérkőzés előtti időszakban igyekeztünk feltérképezni az angol csapatot, igyekeztünk kiválogatni azokat a játékosokat, akik alkalmasak lehetnek a feladat megoldására. A mérkőzés előtt közvetlenül újabb nehézségekkel kellett szembenéznünk. Az egyik meghatározó védőjátékosunk nem utazhatott velünk Angliába. Így 15 fő játékos utazott, és ezzel a 15 játékossal kellett megoldani a feladatokat. A szakmai stáb, a csapatvezető, Simon Zoltán masször, meg jó magam, igyekeztünk a játékosokat fejben felkészíteni a ránk váró feladatokra. A mérkőzés napján ismételten nem várt szervezési nehézségekkel kellett körbenéznünk, és a csapat egy igen felrajzolt állapotban lépett pályára. A pozitívum: a csapat játékosai a taktikai értekezeten megbeszélteket maximálisan betartották, nagyon jó szívvel álltak a mérkőzéshez, és nem kis meglepetésre 24. percben vezetést is szereztünk. Folyamatos taktikus fegyelmezett játékkal őriztük az előnyünket, és egészen a 85. percig vezettünk 1-0-ra. Gondolom, hogy senkinek nem kell megmagyarázni, hogy Európa egyik legjobb csapat ellen az ő hazájában vezet a magyar válogatott. A 85. percben, illetve a 94. percben erőteljes külső segítséggel először kiegyenlítette az angol válogatott, majd a győzelmet is megszerezte. Természetesen a fiúk nagyon el voltak keseredve, de nekem az a véleményem, hogy jó úton járunk. Az Európa-bajnokság óta folyamatosan fejlődik a csapat. Taktikailag, szakmailag, és nem utolsó sorban közösség nagyon jól kovácsolódik. Én személy szerint a külső nehézségek ellen és a bal szerencsés vereség ellenére nagyon büszke vagyok a fiúkra, és kívánom, hogy az elkövetkezendőkben még együtt dolgozhassunk sokáig. Minden kedves szurkolónak, érdeklődőnek köszönöm a figyelmét. Köszönöm a hozzászólásokat a közösségi portálokon, amellyel a csapatunkat és a játékosainkat bíztatták. Nem utolsó sorban köszönöm a szakmai stábnak, hogy segítették munkámat. Ebből a sikerből ők is kivették a részüket. Köszönöm, találkozunk otthon. Hajrá, magyarok!